A helyszaga még azelőtt megcsapta Ethan Colt, mielőtt kinyitotta volna az ajtót. Juharszirup és régi fa, és valami enyhén égett szag, ahogy az éttermek mindig illatoznak októberben. Feltartotta az ajtót Lilynek, aki bebújt a karja alá, és egyenesen az ablak melletti boxhoz ment. Azt választotta mindig, mert onnan nézhette, ahogy a levelek lehullanak a nagy fáról az utca túloldalán. Sarokülés, jelentette be, és a hátizsákját a műbőrpárnára ejtette. Sarokülés, értett egyet Ethan, miközben leült vele szemben. Még saját magának is fáradtnak tűnt. Tudta ezt abból, ahogy a pincérnő, egy testes nő, Beja, aki Lily születése előtt is ott dolgozott, azzal a különös szánalommal nézett rá, amivel az emberek az özvegyeket nézik, amikor nem tudják pontosan mit mondjanak. Kávét rendelt. Lily forró csokoládét és palacsintát rendelt extra vajjal, és az első 5 percet spirálok rajzolásával töltötte a papír alátéten egy zsírkrétával, amit Beja hozott oda anélkül, hogy kérték volna. Kint egy széllökés narancsárga juharlevél köteget emelt fel a járdáról, és a pohárnak csapódva pörgette őket. A boxban ülő pár 3-mal lejjebb megakadt Ethan tekintetén, nem valami drámai dolog miatt, legalábbis eleinte nem. A férfi talán 40 éves volt, olyan öltönyben, ami nem konfekció, faszénszínű gyapjú, selyemnyakkendővel, ami régi téglaszínű volt. A randi partnere vagy akárki is volt, vele szemben ült, nagyon egyenes háttal és összekulcsolt kézzel az ölében, ahogy az emberek ülnek, amikor nagyon igyekeznek nem létezni. Ethan elfordította a tekintetét. Felvette az étlapot, bár már tudta, mit fog rendelni. A burgert kellene kérned, mondta Lily anélkül, hogy felnézett volna a spiráljairól. Mindig azt mondod, hogy tojást akarsz, de aztán azt kívánod, bárcsak a burgert kérted volna. Lehet, hogy tojást kérek. Nem fogsz. Letette az étlapot. Igaza volt, és mindketten tudták. A pár hangja halk volt, amíg már nem volt az. A férfi, a gyapjú öltönyös mondott valamit, amitől a nő összerezzent. Nem nagy összerezzenés, csak egy szűkülés a szeme körül, egy töredékes húzás a vállán a füle felé. Aztán mondott még valamit, és ezúttal Ethan elkapott néhány szót. Nem voltak jó szavak. Egy olyan férfi szavai voltak, aki úgy döntött, hogy egy étterem ugyanolyan privát, mint a nappalia. Beja megjelent a pár asztalánál. Kérnek még valamit, uraim? A hangjában annak a vidám egyhangúsága volt, aki egy felismerhető helyzetbe avatkozik be. Jól vagyunk, mondta a férfi, anélkül, hogy ránézett volna. Beja habozott, majd visszavonult. Ethan a perifériás látásával figyelte. A boxban ülő nő tekintete egy pontra szegeződött valahol a férfi válla mögött. Nem sírt. Úgy nézett ki, mint valaki, aki már régen megtanulta, hogy a sírás nem hasznos válasz. Apa, mondta Lily halkan. Abba hagyta a rajzolást. Ő is figyelt. Látom, mondta. Csend volt a másik asztalnál. Aztán a férfi felvette a vizes poharát, egy nehéz éttermi poharat, a régi módi fajtát, és olyan csattanással tette le az asztalra, amitől 3 másik vendég is felnézett. Nem állt rajta, mondta, hanem olyan erővel, ami vizet öntött az asztalterítőre és a nő ölébe, és egy repedést okozott a pohár oldalán, és egy szilánkot repített le az asztalról, ami a padlón tört szét, kevesebb, mint egy lábnyira a nő székétől. Így a nő teljesen mozdulatlanná vált. Senki sem szólt. Beja megjelent a konyhai átadó ablaknál. 2 férfi a pultnál megfordult, majd visszafordult. Egy fiatal pár az ajtó közelében egymásra nézett, és nem szólt semmit. Ethan letette a kávés csészéjét. Kicsúszott a fülkéből. Felállt. Nem volt nagy ember. Nem úgy, ahogy az emberek értik, amikor valaki impozánsat írnak le. Sovány és kissé viharvert volt, kérges kezekkel és egy kabáttal, ami már látott szebb napokat. Úgy sétált a pár fülkéjéhez, ahogy a saját garázsában sétált volna. Nem gyorsan, nem lassan. Szia, mondta.
A férfi felnézett rá. Volt valami a tekintetében, ami megszokta, hogy az emberek elnéznek. Ez nem tartozik rád. A férfi azt mondta. Eltörtél egy poharat, mondta Ethan. Majdnem eltalálta. Azt hiszem, ennyi elég is, állt fel a férfi. Néhány centivel magasabb volt Ethannél, és megszokta, hogy ez számít. Vissza kell menned az asztalodhoz, és a dolgoddal kell foglalkoznod. Én itt fogok várni vele, mondta Ethan, amíg el nem mész. Valami elmozdult. Nem nagy, nem filmes, csak egy kis újrakalibrálás a szobában. Az az érzés, hogy egy határvonalat húztak, aminek átlépése valamibe kerülne. A nő először nézett fel Ethanre. A szeme sötét és nagyon nyugodt volt. A gyapjú öltönyös férfi felvette a kabátját az ülésről, mondott valamit nagyon halkan, amit Ethan nem hallott egészen, és nem is akart, majd kisétált az étteremből. Az ajtó feletti csengő egyszer megszólalt, aztán a szoba újra megtelt az emberek szokásos lélegzésének hangjával. Ethan még egy pillanatig ott állt, aztán a nőre nézett. Én Ethan vagyok, mondta. Úgy nézett rá, mintha próbálná kitalálni, milyen kategóriába tartozik. Isabella, mondta. Mit blind? És visszament a fülkéjébe. Lily egy olyan arckifejezéssel figyelte, amit felismert. Kíváncsi, óvatos, egy kicsit büszke. Apa, mondta, amikor visszaült. Igen, az bátor volt. Felvette a kávéját. Kicsit kihűlt. Én csak jelen voltam, mondta. Ennyi. Egy pillanatig nézett rá, aztán visszatért a spiráljaihoz. Megrendelte a hamburgert. Isabella a pénztárnál találta meg, amikor a számlát fizette, miközben Lily mellett állt, és ok nélkül számolgatta a filléreket a kabát zsebében. Elnézést, mondta, megfordult. Közelről úgy nézett ki, mint valaki, aki sok időt töltött azzal, hogy hogyan jelenjen meg mások előtt. A higgadtság valóságos volt, de ez az erőfeszítés nem a könnyedség higgadtsága volt. Cheyenne blúzt viselt, amit még Ethan is drágának ismert fel, és sötét haját úgy fogta hátra, ami valószínűleg 6 órával ezelőtt még pontos volt. Nem kell, kezdte. Tudom, mondta. Akarom. Megállt. Egész életemben láttam embereket, akik elfordultak ilyen helyzetektől. Nem tudom, te miért nem tetted. Kicsit ügyetlenül vállat vont. Úgy tűnt, valakinek kellene. Amit tettél, az bárki megtette volna, mondta, ami nem volt igaz, és mindketten tudták, de nem tudta, hogyan fogadja el másképp a hálát. Nem volt gyakorlott benne. Lily megrángatta az ujját. Kedves apa! Csak annyit mondhatsz, hogy szívesen. Isabella lenézett Lilyre egy olyan arckifejezéssel, ami meglepte Ethant. Nem az a begyakorolt melegség, amit az emberek mások gyerekei iránt mutatnak, hanem valami őszintébb. Majdnem megriadt, mintha nem számított volna rá, hogy ma ilyen őszinte dolgot talál egy beszélgetésben. Köszönöm, mondta Ethan igazodva. Isabella röviden elmosolyodott, megváltoztatta az arcát. Jól leszek, mondta, ami olyasmi, amit az emberek akkor mondanak, amikor hangosan ki kell mondaniuk. Hiszek neked, mondta, és komolyan is gondolta. Elment. Ethan nyitva tartotta az ajtót egy befelé jövő párnak, majd ő és Lily kisétáltak az októberi délutánba, a levelek szétszóródtak a lábuk körül. Jól lesz? kérdezte Lily, miközben felhúzta a kalapját. Igen, mondta. Ő az a fajta ember, aki rájön a dolgokra. Honnan tudod? Gondolt a szemére, a benne lévő állandóságra. Nem nézett el róla, mondta. Azok az emberek, akik egyenesen néznek egy dologra, általában megtalálják az utat. Elmentek a teherautóhoz. A nap alacsonyan és narancssárgán sütött a mögöttük lévő juharfák között, az étteremben, az üvegfalon keresztül. Látta, hogy már seprűvel takarítja el a törött üveget a padlóról. Tény és nyugodt, ahogy az ember a megoldandó dolgokkal foglalkozik. Hazavitte Lilit, és többé nem gondolt rá. Majdnem 3 teljes napig bírta.
Kedd reggel volt a konyhai óra szerint, amikor a fekete autó megjelent a kavicsos felhajtó végén. Ethan elöl fát hasogatott. Ez az a fajta feladat volt, amit akkor végzett, amikor a gondolatait valahová terelnie kellett. A ritmusa, a tiszta hasítás, a rakásolás. Lili iskolában volt. Az udvar csendes volt, kivéve a kalapács hangját és két varjú távoli veszekedését a mezőn lévő tölgyfán. Hallotta az autót, mielőtt meglátta volna. Egy motor alacsony frekvenciájú hangja, ami nem sietett. Letette őket. Az autó egy Rolls-Royce volt. Nem az a fajta autó volt, ami egy olyan ház elé való, mint az övé. Egy kopott Cape Cod. Festésre szoruló verandával és egy augusztus óta növekvő, fahasáb halommal. A Rolls a kavicsos felhajtója szélén ült, olyan türelemmel, mint valami, aminek soha nem mondták, hogy mozduljon. Egy férfi szállt ki a vezető oldalról. Körülbelül 60 éves volt, sötét öltönyben és fehér kesztyűben, ami Ethant meglepte, mint egy olyan részlet, ami valahonnan formálisabb helyről került át. A férfi feléje sétált azzal a megfontolt, nyugodt tempóval, mint valaki, aki nagyon régóta navigál jelentős embereket és az ő bejárati ajtóikat. Mr. Cole, mondta a férfi. Én vagyok az. A sofőr benyúlt az akójába, és elővett egy borítékot, krémszínű, nehéz, lepecsételve valami olyannal, ami valódi viaszlenyomatnak tűnt. Mindkét kezével kinyújtotta azt. A nevem Duke, mondta a sofőr. A Whitmore családnak dolgozom. Miss Isabella Whitmore szeretné meghívni egy kávéra, amikor önnek alkalmas. Minden részlet bent van. Egy szünet? Megkért, hogy mondjam el, semmiféle kötelezettség nincs. Ethan elvette a borítékot. Volt súlya. Ránézett. Aztán Duke-ra. Azt mondta, mondja el azt az utolsó részt. Mondta Ethan. Igen, mondta Duke különösebb kifejezés nélkül. Azt mondta, valószínűbb, hogy eljön, ha megemlítem, hogy nincsenek feltételek. Valószínűleg igaza van, általában igaza van. Újabb szünet, pontosan, mint egy mért intervallum. El tud jönni Mr. Cole. Ethan megfordította a borítékot. A viaszpecséten egy kis W betű volt. Gondolt az étteremre, gondolt a tekintetére, amikor eltört az üveg. Mondja meg neki, hogy ott leszek, mondta. Duke egyszer bólintott, ugyanolyan nyugodt higgadtsággal visszatért az autóhoz. És a Rolls-Royce kihátrált a felhajtójáról, le a sávon, és eltűnt. Ethan ott állt a borítékkal a kezében, a bevásárlóközpont a lábánál, és a varjak még mindig veszekedtek a tölgyfán. Bement, és letette a borítékot a konyhaasztalra. Visszament, és felhasított még egy köbméter fát. Nem nyitotta fel a borítékot, amíg be nem fejezte, és be nem jött kávézni, majd lassan kétszer is elolvasta, mert nem az a fajta ember volt, aki gyorsan cselekedett olyan dolgokban, amiket még nem értett. A jegyzet kézzel íródott. Az írás gondos volt, és nem volt mesterkélt. Olyan írás, ami azt teszi, amit kell, anélkül, hogy hivalkodna. Mr. Cole, nem hiszek a véletlenekben, és nem hiszek az adósságban. Amit tett, az kedvesség volt, és azon gondolkodtam, hogyan válaszoljak rá megfelelően. Szeretnék felajánlani önnek valamit, nem hálából, hanem mint javaslatot. Azt hiszem, segíthetünk egymásnak, ha ön is hajlandó. Réz és só a Birch utcában. Szombaton 10-kor. I.E. Whitmore harmadszor is elolvasta. Aztán betette a konyhafiókba, ahol azokat a dolgokat tartotta, amiket még nem értett meg. A réz és só nem az a hely volt, ahová Ethan általában járt. Nyitott téglafalak, újrahasznosított fa és nagyon kicsi csészék voltak. Egy fiatalember lemvászon kötényben kérés nélkül hozott neki vizet, és elmondta, hogy az eszpresszó egy guatemalai farmról származik. Ethan azt mondta, hogy rendes kávét kér. Isabella 2 perccel korábban érkezett, ami mondott neki valamit.
Másképp nézett ki, mint az étteremben, valahogy kevésbé rendezetten, sötét farmerben és szürke pulóverben volt, haja kibontva, és egy bőrmappát tartott a karja alatt, ami inkább használtnak, mint újnak tűnt. Lecsengett vele szemben, és teát rendelt anélkül, hogy megnézte volna az étlapot, ami azt jelentette, hogy már járt itt. Köszönöm, hogy eljött, mondta. Egy Rolls-Royce-t küldött, mondta. Durva lett volna nem eljönni. A szája sarka megmozdult. Elmondom Duke-nak, hogy hatékony volt. Nagyon korrekt volt, mondta Ethan. Kesztyű és minden. Letette a mappát az asztalra, de nem nyitotta ki. Közvetlenül ránézett, ahogy a büfében is észrevette, úgy, ahogy valaki, aki megtanult olvasni a szobákban és az emberekben, és néha úgy dönt, hogy egyszerűen elmondja az igazságot. Egyenes leszek veled. Azt mondta. Kérem, a nevem Isabella Whitmore. Apám Charles Whitmore. Ő vezeti a Whitmore Globalt. Valószínűleg látta a nevet a repülőtéri várókban vagy épületek oldalán, ha járt a városban. Ethan járt. Bólintott. Viktor, a férfi a büfében, és én jegyesek voltunk. Ez nem teljesen az én ötletem volt. Ezt laposan, dráma nélkül mondta. Ez egy üzleti megállapodás volt, amibe beleegyeztem, majd körülbelül 14 hónapot töltöttem azzal, hogy meggyőzzem magam, hogy valami másról van szó. 4 napja felbontottam az eljegyzést. A büfé után, mondta, majd elhallgatott. Már régóta közel álltam ahhoz, hogy véget vessek neki. Amikor felálltál, senki más nem mozdult, és rájöttem, hogy már nem várom el senkitől, hogy megtegye. Ez nem egy jó állapot. Ethan nem szólt semmit. 37 év alatt megtanulta, hogy bizonyos dolgokat a csendben kell kimondani utánuk. Kinyitotta a mappát. Belül papírok voltak, de nem azok, amikre számított. Nem jogi dokumentumok vagy szerződések. Ezek fényképek voltak a garázsáról, a Coles Automotive-ról, a Patton Roadon. A régi öbölajtók, a kézzel írott tábla, a teherautó, és amit előző héten javított az udvaron. Valaki lefényképezte a műhelyemet, mondta. Ez nem egészen kérdés volt. Utána néztem, mondta. Nem sajnálom. Meg kellett értenem, kivel fogok beszélni. Elgondolkodott ezen. Furcsa dolog volt, de nem mondhatta, hogy rossz. Mit találtál? Találtam egy garást, ami 11 éve van Maple Hollow-ban, és minden harmadik szombaton olajcserét adományoz egyedülálló szülőknek és időseknek, és ugyanazok az 5 csillagos értékelései vannak. És tényleg ugyanaz a 4-5 ember értékeli újra és újra, mert nem tudják elképzelni, hogy máshová menjenek. Becsukta a mappát. Találtam valakit, aki azért teszi, amit tesz, mert komolyan gondolja. Ethan csendben volt. A kávé tényleg jó volt. Be akarok fektetni a garázsodba, mondta. Nem megvenni, nem olyan részesedést szerezni, ami bármilyen ellenőrzést jelent. A tőkét akarok biztosítani egy második műhelyhez, korszerű diagnosztikai berendezésekhez és egy alkatrész költségvetéshez, ami nem igényli, hogy péntek délutánonként telefonálgass, kitalálva, hogyan hozd ki a számokat hétfőig. Letette a csészéjét. Nem érdekel a jótékonyság, ez nem jótékonyság. Ezt irritáció nélkül mondta. Van egy üzletfejlesztési alapom a saját eszközeimmel. Pénz, amit apám vagyonától függetlenül halmoztam fel. Olyan vállalkozásokba fektetek be, amelyekről úgy gondolom, hogy becsületes emberek vezetik őket. A garázsod 8%-os hozamot adna nekem az általam futtatott számok alapján, ami versenyképes. És azt jelentené, hogy valami igazit csináltam volna azzal a pénzzel, ahelyett, hogy hagytam volna egy számlán ülni, kamatozni, miközben senkinek semmit sem tett. Ránézett. Miért fontos neked, hogy valami igazit csinálj vele? Hosszabban gondolkodott ezen, mint ahogy a férfi várta, mert életem nagy részét a vagyon mellett töltöttem, ami önmagáért létezett, és elegem van a közelségből. Egy szünet. Ráadásul jól felismerem, mi az, aminek értéke van. A garázsodnak értéke van. A vászonkötényes fiatalember hozott egy kis tál rövidtésztás sütit, amit egyikük sem rendelt. Ethan gyanította, hogy ingyenesek. Gondolkodnom kell rajta, mondta.
Persze, nem mondok nemet. Hallom a különbséget, mondta a nő. Még 20 percig ültek az italaikkal, és semmi különösebben fontosról nem beszéltek. A városról, az évszakról, az étterem előtti fáról, amit mindig is szeretett. Nem volt kellemetlen, amikor felállt, hogy elmenjen, mondta. Felnézett rá. Mindig ilyen volt? Kérdezte Ethan. Vagy ez később jött? Egy pillanatra elhallgatott. Azt hiszem, mondta óvatosan. Mindig ilyen volt. Csak sokáig másképp magyaráztam magamnak, bólintott. Sajnálom, hogy meg kellett tanulnod a különbséget. A nő olyan arckifejezéssel nézett rá, amit nem teljesen értett, és azt mondta. Azt hiszem, szükségem volt rá. Kiment az októberi reggelbe, és néhány percig ült a teherautójában, mielőtt beindította a motort. Határozottan érezte, hogy valami megváltozott, bár nem tudta volna megmondani, mi az, vagy hogy jó-e. Elmondta Mrs. Graysonnak aznap este a drótkerítésen keresztül, miközben a nő az utolsó őszi bársonyvirágait szedte le. Mrs. Grayson 74 éves volt, 40 évig volt ápolónő, és a legtöbb dologról volt véleménye, amit közvetlen tapasztalatból szerzett, és nem változtatott rajta, ha csak nem kapott meggyőző bizonyítékot. 2 évig, Anna halála után minden második kedden rakottast hozott. Amíg Ethan meg nem tanult elég jól főzni, ekkor áttért a pitehozására, szóval be akar fektetni, mondta Mrs. Grayson. Nem nézett fel a bársony virágairól. Azt mondta. És te mit gondolsz, mi az? Egy trükk? A kerítés oszlopra támaszkodott? Nem tudom, mit gondolok. Azt hiszem, olyannak érzem, amit nem érdemeltem ki. Mrs. Grayson levágott egy elhalt virágot, és bedobta a vödrébe. Tudod, mit mondott Anna? Tudta. Néha még mindig hallotta. Nem pontosan a hangját, de egy gondolat formáját, amit az övének ismert fel. Azt mondta, a segítőknek is szükségük van segítségre, mondta Mrs. Grayson. Majdnem pontosan így mondta volna. Elhallgatott. Lily megjelent a hátsó ajtóban pizsamájában, kezében egy könyvvel a mechanikai rendszerekről, amit a polcáról vett le, ami körülbelül 7 évvel túlfejlett volt neki. Ide, amit azzal a különleges elszántsággal dolgozott át, mint valaki, aki eldöntötte, hogy valami érdekes, és nem engedi, hogy a nehézség releváns legyen. Apa azt mondta, itt az áll, hogy a kompressziós arányok befolyásolják a motor hatékonyságát. Ezért hangzik másképp a Henderson teherautója? Igen, mondta, de előbb gyere ágyba. Ezt az információcsere észszerűnek találta, és eltűnt bent. Mrs. Grayson azzal a kifejezéssel figyelte, amit akkor használt, amikor valami olyasmit készült mondani, amit már eldöntött. 8 éves, Mrs. Grayson mondta. Szüksége van a garázsra, hogy ott legyen, amikor ő is 18 éves lesz. Ne légy makacs ebben a büszkeség miatt. Nem vagyok, kezdte. Rávetett egy pillantást. Talán egy kicsit a büszkeségről van szó, ismerte el. Gondolj erre így, mondta felvéve a vödrét. Mit mondanál valakinek? Aki bejön a boltodba valami javításra szoruló dologgal, elküldenéd őket, mert felajánlják, hogy fizetnek? Ez más, ugye? Bement. Ethan még egy ideig a kerítésnél állt, nézve, ahogy az utolsó halványfény is kialszik a nyugati égen. Annára gondolt. Gondolt arra a 11 évre, amíg a saját kezével épített valamit. Egy autót egyszerre. Gondolt Lilyre, aki pizsamában olvasott a kompressziós arányokról. Nem volt biztos benne, mikor döntött pontosan, de mire bement megnézni Lilyt, már érezte, hogy tudja, mit fog tenni. A pletyka szerdán kezdődött. Ethan először egy Greg Harlow nevű férfitól hallotta, aki behozta a pick-upját fékjavításra, és óvatosan, mellékesen megemlítette, ahogy az emberek megemlítenek dolgokat, amiket nem tudnak pontosan jellemezni, hogy a Patton úti szerelő valamilyen csalást folytat, szándékosan beavatkozott egy magánügybe, amely egy jól bejáratott párt érintett, hogy jó viszonyba kerüljön a családdal.
Ethan befejezte a fékjavítást, és nem válaszolt erre közvetlenül. Greg megkönnyebbültnek tűnt, de a beszélgetés nem állt le. Csütörtökre homályos utalások jelentek meg a kisvárosokra jellemző helyi üzleti pletykahálózatban, a kereskedelmi kamarában, az ebédlőasztalnál, a vasbolt pultjánál, a befektetők e-mail szálaiban. A narratíva elég következetes volt ahhoz, hogy koordinált legyen. Ethan Cole egy sebezhető nőt célzott meg, stratégiailag beavatkozott, és pénzt próbált kicsikarni egy befolyásos családtól. A narratíva forrásához kapcsolódó név, amikor valaki visszakövette, mindig Victor Hale volt. Victor péntek délután érkezett a garázsba. Egyedül jött, teátrális elemek nélkül, ami bizonyos szempontból rosszabb volt, mintha valakivel jött volna. Így még mindig gyapjú öltönyben volt. A garázs közepén állt, és körülnézett azzal a kifejezéssel, amivel egy férfi vizsgál meg valamit, amit már eldöntött, hogy nem helyesel. Ethan letette a kulcsot, amit egy sebességváltón használt, és megtörölte a kezét. Mr. Cole, mondta Victor. Tudom ki maga, mondta Ethan. Victor elmosolyodott. Ez annak a mosolya volt, aki hozzászokott ahhoz, hogy az emberek tudják, ki ő. Akkor érti, hogy ez egy szakmai hívás. Én bizonyos érdekeket képviselek, amelyek rossz szemmel néznek az opportunista viselkedésre. Milyen viselkedés az? Egy sebezhető, érzelmi állapotban lévő nő szándékos célzása annak érdekében, hogy olyan kapcsolatot alakítson ki, amely anyagi haszonhoz vezet. Pontosan úgy mondta, mint valaki, aki gyakorolta. Ethan ránézett kint. Egy autó behajtott a parkolóba, alapjáraton járt, majd elment, hogy amikor a sofőr látta, hogy valaki van a garázsban, a műhelyben olaj, fém és fűrészpor illata terjengett a hátul felújított deszkáról. Ügyvédem, folytatta Victor, készen áll zaklatási panasz, rágalmazási kereset és jogellenes beavatkozási per benyújtására. Ezek a beadványok nyilvánosak lennének. Megjelennének a nevedre vonatkozó keresésekben. Érdemüktől függetlenül időt és pénzt emésztene fel a védekezés. Biztos vagyok benne, hogy gondoltál erre. Valójában nem gondolt erre, de nem hagyta, hogy ez látszódjon. Amit tettem, mondta Ethan, az volt, hogy egy törött üveg és egy mozdulatlan nő közé álltam. Nem bánom. Victor arckifejezése türelmes volt. Az észlelések többet számítanak, mint az események, Mr. Cole. Victor mögött egy autó gurult be a parkolóba, és leparkolt. Ethan hallotta az ajtót, de Victorra szegezte a tekintetét. Azt hiszem, el kellene menned, mondta Ethan. Victor az ajtó hangja felé fordult. Isabella lépett be. Egy kis táskát vitt a főutcai pékségből. Egyetlen pillantással felmérte a helyzetet. Victor öltönyét, Ethan állkapcsának feszességét, a csend minőségét az öbölben. Aztán letette a péksüteményes zacskót a munkapadra, keresztbe tette a karját, és Victorra nézett. Victor, mondta. Isabella, nagyon világosan akarom látni, mi történik itt. Mondta nyugodtan. Megpróbálsz megfélemlíteni egy férfit, akinek az egyetlen beavatkozása az életembe az volt, hogy közbelépett, amikor hozzám vágtál egy poharat. 5 másik vendég tanúvallomása pontosan ezt az eseménysort támasztja alá. Megvannak. Kinyitotta a táskáját, nem a péksüteményes zacskót, hanem a bőrtáskát, amit vitt, és elővett egy mappát. 3 másik esetről is van dokumentációm, hogy amit az ügyvédem már benyújtott az illetékes felügyeleti szerveknek a korábbi eljegyzésünkkel kapcsolatban. Victor mosolya nem tűnt el teljesen, de eltolódott. Ez hiba, Isabella. Hiba volt veled elmenni abba az étterembe. Mondta, ez egy korrekció, egy szünet. Menj el most, különben megkérem Mr. Colt, hogy hívja a sheriff hivatalát, és én itt állok és várok vele. Victor még egyszer Ethanre nézett. Aztán elment. Az autója távozásának hangja olyan fajta elégedettséget okozott, amit az ember nem igazán val be magának.
Izabella letette a péksüteményes zacskót a munkapadra. Fahéjas csigát hoztam, mondta. Azt hittem, nehéz heted van. Ránézett. Valaki figyelte a helyzetet. Mondta kissé bocsánatkérően. El kellett volna mondanom. Sajnálom. Ez jogilag pontos volt. Minden szót elmondott, mondta. Felvette a péksüteményes zacskót. Az, köszönöm, mondta. Bólintott. Az ajánlat még mindig érvényes. Ha úgy döntöttél. Ahogy az lenni szokott, a második fekete autó szombat reggel érkezett. Más, mint az első, és Duke nélkül. Ezt egy fiatalember vezette, rendes öltönyben, aki az autó mellett állt, és nem közelítette meg a házat. A férfi, aki kilépett, 63 éves volt, és úgy nézett ki, mint valaki, aki 63 évet töltött döntések meghozatalával. Magas volt, egy kicsit vékonyabb, mint a fényképe sugallta, és a Patton úton lévő Coles Automotive előtt állt, mint egy felderítést végző ember. Ethan-t figyelmeztették, hogy talán eljön. Izabella előző este felhívta, egy 10 perces beszélgetés volt, óvatos és informatív, és elmondta, hogy az apja a városból jön fel, hogy maga is megnézze a dolgokat, és hogy nem tudja teljesen megállítani, de azt akarta, hogy Ethan tudja. Milyen ő? Ed, kérdezte Ethan. Volt egy szünet. Mindent $40,000 és egy raktárból épített fel 1983-ban. Azt mondta, nem kegyetlen, de hiszi, hogy mindent, amit érdemes megérteni, meg lehet érteni, ha elég közelről nézzük. Meg akar majd nézni téged. Ez korrekt, mondta Ethan, és itt volt, nézett. Ethan kijött az öbölből, megtörölve a kezét. Charles Whitmore a kabát zsebében tartva a kezét átszelte a parkolót, és néhány méterre megállt. Mr. Cole, mondta, Mr. Whitmore. Charles körülnézett a garázsban. A szerszámok a helyükön lógtak. Az olajgyűjtő gondosan elhelyezve a Subaru alatt a 2-es öbölben. A falon lévő kézzel írott tábla, amelyen az állt. Küldje el kedvezményét minden csütörtökön. Ethan saját írásával. Van egy lánya, mondta Charles. Lily 8 éves. Van egy lányom, mondta Charles. Ő 31 éves. Olyan döntéseket hozott, hogy amikre életem nagy részében nem számítottam. Általában igaza volt. Szeretném megérteni az iránta való érdeklődését. Nincs iránta érdeklődésem azon üzleti megállapodáson túl, amit javasolt, mondta Ethan. Ez vagy nagyon őszinte, vagy nagyon jól begyakorolt, mondta Charles. Én nem vagyok olyan ember, aki próbál, mondta Ethan. Charles lassan bólintott. Ismét az öbölre nézett. A Subaru egy 08-as volt. Rozsda a kerékjáratokon, egy helyi általános iskola matricája a hátsó lökhárítón. Charles odasétált, és egy pillanatig nézte. Kinek a kocsia? kérdezte. Egyedülálló anya éjszaka dolgozik. Azért hozta be, mert nem működött a fűtés. Azt találtam, hogy a termosztát hiányzott, és a hűtőfolyadék kevés volt. Ezen a héten nem volt pénze, így én fedeztem az alkatrészeket. Jövő hónapban fizet. Charles nem mondott semmit. 2 gyereke van, tette hozzá Ethan. Szükségük van a fűtésre. Hosszú csend volt az öbölben. Kint egy szomszéd kutyája ugatott valamire, majd abba hagyta. A lányom nem fektet be olyan dolgokba, amiknek nincs értékük, mondta Charles. Végül. Néha megpróbáltam lebeszélni őt olyanokról, amiket rossz döntésnek tartottam. Többször tévedtem, mint ahányszor igazam volt. Visszafordult Ethan felé. Elmondta, mit mondtál a feltételekről. A feltételek állnak, mondta Ethan. Nincs sajtó, nincs névváltoztatás, nincs szerkesztői beleszólás abba, hogyan vezetem a helyet. Ha ebbe beleegyezik, dolgozni fogok vele. Ha nem, akkor nem. Függetlenül attól, mennyibe kerül, Charles tanulmányozta őt. Nem félsz tőlem, mondta. Nem vagyok félelemmentes tőled, mondta Ethan. De ez nem változtat azon, ami helyes. Valami átsuhant Charles Whitmore arcán. Nem egészen mulatság. Úgy nem egészen tisztelet, de valami a 2 környékén. Még egyszer körülnézett a garázsban.
A szerszámok, a tábla, a rozsdás Subaru az általános iskolai matricájával. Vigyázz a lányom pénzére, mondta, és vigyázz az ítélő képességére is, amíg ott vagy. Sokat bízott rá ezen a héten. Megteszem a legjobbamat, mondta Ethan. Charles bólintott, visszatette a kezét a zsebébe, és oda sétált az autóhoz. A sofőrje kinyitotta az ajtót. Megállt, egyik kezével az ajtókereten. A tábla, mondta, visszanézve az időskori kedvezményfeliratra. Ezt te csináltad? Évekkel ezelőtt, mondta Ethan. Olvasható, mondta Charles, és beszállt az autóba. Ethan a parkolóban állt, amíg az autó el nem tűnt. Aztán visszament, és befejezte a termosztátot a Subarun. A megállapodás véglegesítésére szolgáló találkozó egy ügyvédi irodában volt a városban. Az egy kis cég a Calloway utcában, amelyet Ethan már kétszer használt, egyszer Anna végrendeletéhez, egyszer pedig a garázsok bejegyzéséhez. Az ügyvéd neve Douglas Park volt, aki aprólékos és csendes volt, és nagyon apró kézírással jegyzetelt. Ethan 3 kézzel írott oldallal érkezett. Vasárnap este írta őket a konyhaasztalnál, miközben Lily aludt, azzal a gondos figyelemmel, amit azoknak a dolgoknak szentelt, amelyeknek jelentőséget szánt. Isabella elolvasta őket az asztal túloldalán. Nem sietett velük. Amikor végzett, felnézett. Nincs sajtó. Felolvasta az első oldalról. Nincs sajtó, megerősítette. Nincs névváltoztatás, vagy bármilyen közös márkaépítés. Helyes. Nincs beleszólás a felvételi döntésekbe, a szolgáltatási árakba, vagy a működési ütemezésbe. Igaz? Letette az oldalakat. Ezeket te írtad? Megkértem Douglast, hogy ellenőrizze a nyelvezetet. Az ötletek az enyémek. Bólintott. Felvette a tollat, amit Douglas az asztalra tett, és egy pillanatig nézte. Hozzáadhatok valamit? Attól függ, mi az. Gondos kézírásával írt egy sort a második oldal aljára, és áttolta neki. Elolvasta. Ez állt rajta. Bármelyik fél 12 hónap elteltével felmondhatja a megállapodást 60 napos felmondási idővel és 0 pénzügyi büntetéssel, egyik fél számára sem. Ránézett. Engem is annyira véd, mint téged, mondta. Ha ez nem működik, nem akarom, hogy csapdába es. Visszatolta a papírt Douglasnak. Douglas erre azt írta. A szoba csendes volt. Valahol kint elment egy teherautó, lassan és dízelnehézen, majd elhalványult. Mindketten aláírták. Douglas tanúskodott. Utána a parkolóban Isabella az autója mellett állt. Ma ő vezetett. Valami kisebb és kevésbé feltűnő. Míg a kezét a zsebében tartva, olyan testtartásban, ami váratlanul a sajátjára emlékeztette. Kérdezhetek valamit? Mondta. Persze. Miért álltál fel az étteremben? Nem ismertél engem. A lányod is veled volt. Nem volt rá ok, elgondolkodott ezen. Volt rá ok, mondta. Csak jutalom nem volt. Egy pillanatig nézte. Aztán beült az autójába, ő pedig a teherautójába, és ellentétes irányba indultak a Calloway utcán. A levelek azon a héten voltak a legszebbek, vörösek és borostyánsárgák, és olyan sárgák, amelyek majdnem fehérek, és a szél lassú spirálokban tépte le őket. Hazafelé menet úgy érezte, mintha valami befejeződött volna. Nem befejezett, hanem elkészült. A második öböl márciusban nyílt meg, ami a tervezetnél később volt, mert a kivitelezőnek komplikációja adódott a padló lefolyó rendszerrel, de Ethan nem az a fajta ember volt, így aki siettette a szerkezeti dolgokat. A diagnosztikai berendezések februárban érkeztek 3 nagy ládában, és Lily is ott volt, amikor kicsomagolták őket, mert szombat volt, és neki voltak véleményei a kicsomagolási sorrendről. A szerszám képviselő, aki a rendszer beállítására jött, 2 órát töltött azzal, hogy elmagyarázza Ethannak, és folyamatosan Lilyre pillantott, aki figyelemmel kísérte, és időnként olyan kérdéseket tett fel, amelyeken a képviselőnek ténylegesen el kellett gondolkodnia, mielőtt válaszolt volna. Itt dolgozik?
kérdezte halkan a képviselő Ethantől. Nem hivatalosan, mondta Ethan. A harmadik szombati ingyenes szolgáltatási program, olajcserék, gumiabroncs forgatások, alapvető biztonsági ellenőrzések egyedülálló szülők és idősek számára. Már létezett korábban, informálisan és bejelentés nélkül. Ethan saját zsebéből fizetve jó hónapokban és rossz hónapokban elhalasztva. Az új költségvetéssel ez következetessé vált. Nyomtatott egy kis kártyát, amit a pulton tartott. Minden hónap harmadik szombatján ingyenes biztonsági szolgáltatás. Érkezési sorrendben. Nincs szükség jövedelemigazolásra. Az első hónapban a sor már azelőtt elkezdődött, hogy kinyitott volna. Azon a délutánon felhívta Isabellát. A második csengésre felvette. 11 autó, mondta. Szünet volt. Ez jó. Azt mondta. Volt egy nő, mondta. 3 gyerek az egyik autósülésben. Az autónak volt egy repelt CV csuklója, amit nem hagyhattam figyelmen kívül. Mondtam neki, hogy megjavítom, de ez nem része a programnak. Elkezdte magyarázni, miért nem tud fizetni, és 4-szer kellett elmondanom neki, hogy ettől függetlenül meg fogom javítani, mielőtt elhitte volna. Hosszabb szünet. Hallott valamit a háttérben, ami szélnek vagy forgalomnak tűnt. 11 autó, mondta ismét halkan. Igen, hallott valamit a hangjában, ami nem egészen boldogság és nem egészen szomorúság volt, hanem valami, ami a kettő között helyezkedik el. Egy olyan ember érzése, aki talált magának egy célt, amiben már majdnem abbahagyta a hitet, hogy valaha is megtalálja. Köszönöm, mondta. Kinézett az öbölajtón az utolsó autóra, ami kihajtott a parkolóból. Az délután halvány arany volt. Az a fajta tavaszi délután, ami még mindig a télízével érkezik. Jó befektetés, mondta. Nevetett. Rövid hang volt, de igazi. Igen, mondta. Az. Lili a műhelyben átrendezte a dugókulcskészletet, amit Ethan láthatóan logikusabbnak talált, mint ahogy korábban volt rendezve, és dúdolt valamit, amit nem ismert fel. Röviden Annára gondolt, ahogy néha tette. Nem pontosan gyászsal, inkább azzal az érzéssel, hogy megmutat neki valamit, amit szívesen látott volna. Azt hitte, Anna szerette volna Isabellát. Azt hitte. Értékelte volna a második öblöt, a rendezett dugókulcsokat, az autók sorát egy hideg márciusi reggelen. Azt gondolta, jól vagyunk. Visszatért a munkához. Victor Hale jogi nehézségei szeptemberben csendesen kezdődtek, és októberre már nyilvánosak voltak. 2 korábbi üzleti partner polgári pert indított pénzügyi visszaélések vádjával. Egy korábbi alkalmazott hivatalos munkahelyi panaszt nyújtott be, alátámasztó dokumentációval. Ezeket nem Ethan indította el. Ezek, amennyire meg tudta ítélni, Viktorként való viselkedésének felhalmozott eredményei voltak egy elég hosszú időn keresztül. Mrs. Graysontól hallott róla, aki a gyógyszertárból hallotta valakitől, és nagyon keveset mondott róla, amikor elmondta neki, kivéve, hogy remélte, az érintettek megkapják, ami jár nekik. Mrs. Grayson egyetértett. Charles Whitmore október végén felhívta, nem az asszisztense, hanem maga Charles, és egy olyan hangnemben beszélt, mint egy ember, aki olyan megfigyelést tesz, ami valamibe kerül neki. Isabellának igaza volt. Általában igaza van. Nem mindig mondom el neki. Talán fontolóra vehetnéd, hogy elmondod neki, mondta Ethan. Egy szünet. Igen, mondta Charles. Dolgozom rajta. Újabb szünet. A garázs teljesít. A negyedéves számok hitelesnek tűnnek. Tudom, mondta Ethan. Én küldtem őket. Te, Charles mondta. Tiszták voltak. Egy pillanatig csendben voltak a vonalban. Köszönöm a hívást, mondta Ethan. Igen, mondta Charles, és letette. Az a nap, amit Ethan valaminek a végének gondolt. Bár egyben olyan dolgok kezdete is volt, amiket még nem tudott megnevezni. Egy átlagos kedd volt október utolsó hetében.
Maple Hollow teljesen őszi hangulatba került. Az étteremmel szembeni nagyfa már majdnem csupasz volt. A reggel hideg, csendes és nagyon kék volt. A garázsban volt, az első beállóban, egy régi Ford pick-upon dolgozott, ami egy Warren nevű öreg emberé volt, aki minden ősszel vezette, az év többi részében pedig egy pajtában tartotta. Ez az a fajta autó volt, ami teljesen koherens volt. Nincsenek felesleges alkatrészek, minden a helyén van. Évtizedek óta tartó jó karbantartás rétegződött a fémbe, mint az üledék. Meghallotta Lili lépteit a kavicson. Keddenként iskola után kezdett el járni a garázsba, hivatalosan a múlt hónaptól, egy általa vásárolt mappával és egy önjelölt leltározási asszisztensi címmel. Bi aztán az ajtóban állt, ujját, a hátizsákja még mindig rajta volt, és őt nézte. Minden megváltozott, apa? Kérdezte. Felnézett a motorról. Azzal a különös, koncentrált figyelemmel figyelte őt, amivel azokat a dolgokat nézte, amiket meg kellett értenie. Gondolt az évre, az étteremre, az üvegtörésére, a krémszínű boríték viaszpecsétjére, az Izabellával való találkozóra kis kávéscsészék mellett, Viktorra gyapjúöltönyében a beállóban, Charles Whitmore-ra, aki az idősek kedvezményét jelző táblát nézte, a márciusi reggelen sorban álló 11 autóra, a nőre, akinek 4-szer kellett hallania, mielőtt elfogadta. Nem, mondta, nem a fontos részek. Bement a garázsba, letette a hátizsákját a falhoz a szokott helyére, és felvette a mappáját. Mrs. Grayson azt mondja, csütörtökön menjünk vacsorázni, mondta, miközben a leltári lapjára lapozott. Így menjünk. Fordult vissza a motorhoz. Miből van kevés? Olajszűrőkből, félhüvelykes csavarokból és kéztisztítóból. Szünet. Azt is gondolom, hogy jobb sütiket kellene vennünk a váróterembe. Amik vannak, azok rendben vannak, de találtam egy helyet a belvárosban, ahol jobbak vannak. Felírtam a listára, mondta. Komolyan leírta, mint aki egy fontos döntést rögzít. A garázs meleg volt az októberi hidegben. Kint az ajtón keresztül a levelek hullottak a mezőn álló öreg tölgyről, narancssárga és rozsdabarna, és a késői évszak halvány aranya lassan spirálisan hullott, ahogy szoktak, amikor a levegő szinte teljesen mozdulatlan. Visszatette a kezét a motorra.